Ellátogatunk a dél-erdélyi Nagyszebenbe, ahol már hetedszer rendeztek hungarikum napokat. Innen felvidékre utazunk tovább. Pozsony-liget falun a II. Világháború utáni magyar irtásra emlékeztek. Következő megállónk Felső-Szinevér, a 24. Kárpátaljai Nyári Szabadegyetem. Végül bemutatjuk az első székelyföldi gyógynövénynapot Csíksomlyón. Kárpát Express. Ma a 13 órai híradó után az M1-en. A következő műsor megtekintése 12 éven aluliak számára nem ajánlott.